két élményem van, az egyik nagyon gyerekkoromból van, de az csak egy gyanú. A Hopikék törpikékben törpojáca. Az nem derül ki soha a történetben, de azért ott az ember megérzett dolgokat. Illetve hát az első ilyen erősebb élményem az viszont a Dallasszal kapcsolatban volt. Ott az volt, hogy volt Lucy, aki egy ilyen nagyon helyes fiatal lány volt, és szerelmes lett egy fiúba, és akkor szomorúan ültek alsó neműben az ágyon, hogy valami nem stimmel, valami nem megy, és akkor a srác bevallotta, hogy ő homoszexuális. És akkor ott egy nagy ijegység volt, és én akkor nem tudtam, hogy ez mit jelent. És akkor megkérdeztem, hogy ez mi, és akkor állt bennem össze elég sok minden. Igazi első ilyen film élményem, ez egy kanadai film volt, talán a Better Than Chocolate. Van sorozat is, ami nagy hatással volt rám, tehát művészileg lehet, hogy nem annyira nívós, de azt gondolom, hogy egy nagyon jó és kompaktul megírt sorozat a Fiúk a klubból. Tényleg nagyon nagy hatással volt rám, hogy mennyire rendben lehet lenni ezzel az egésszel. De ami mondjuk ilyen filmélményem, az a Wong Kar-wainak a Happy Together című filmje. Ez meg egy ilyen nagyon sok titokkal, nagyon lassú, ugye, mint általában az ő filmjei, nagyon lassú, sok szenvedéssel, meg talán azt is mondhatnám, hogy erőszakkal teli fura film, ami nem feltétlenül arról szól, hogy meg akarja értetni a heterókkal, hogy ez kurvára oké, hanem inkább csak azt mutatja, hogy ugyanolyan élet, ami vagy jól sikerül valakivel, vagy nem jól sikerül valakivel. Fiúk nem sírnak, valószínűleg sírtam. A diplomamunkám a Katona József Színházban, Fassbinder, Petra von Kant. Én azt gondoltam amúgy, hogy nem igényel ez másfajta bánásmódot a színészekkel. Azt gondoltam, hogy ez valahogy színészileg egy ilyen könnyen megugorható dolog, az ember tudja, hogy milyen szerepet kapott, tudja, hogy lehet, hogy majd hozzá kell érni egy nőhöz, lehet, hogy majd meg kell csókolni egy nőt, tehát hogy egy más helyzetben van ilyen szempontból, és nekem tényleg nagyon naívan azt gondoltam, hogy nem ez a nehéz színészileg, hanem az a nehéz, hogy a mondatok vagy az idegállapotok azok igazak legyenek, tök mindegy, hogy ez most a férfival vagy nővel szemben. De azt mondja, a próba folyamat elején volt az, hogy el kellett kezdenem máshogy türelmesebben, picit máshogy instruálva megértetni azt a főszereplő két színésznővel, hogy az nekik lesz egy rossz színházi helyzet, hogyha ők nem vállalják el azt, hogy úgy fognak egy combot meg, mert akkor tényleg azt látom, hogy két ember óvatoskodik, és akkor talán alul maradnak ebben a feladatban, de aztán utána, amikor ez átgördült, onnantól kezdve meg már addig lehetett őket levakarni egymásról. Igen, vannak próbálkozások, amúgy mondjuk nyilván az enyém is egy ilyen, meg volt az Angyalok Amerikában, a Nemzetiben, mondjuk így a kommerszebb vonalon volt a Coming Out című film, ami azért sok kérdést felvet. Mert egyrészt azt mondom, hogy az egy jó dolog bevállalni azt, hogy ugye Magyarországon Marcsányi Sándor az egy ilyen hetero férfi ideál, azt mondani, hogy őt egy ilyen szerepben megmutatom, és aztán úgy elbátortalanodik, amikor azért muszáj a végére neki heterónak lenni ahhoz, hogy azért mégiscsak érvényesüljön a történet, mindegy, ezt félretéve. Nyilván különböző közönségek vannak, és különböző formák, máshogy kell mondjuk erről a Madách Színházban beszélni, vagy egy nagy közönségnek szánt filmnek, de persze mindenféle alulreprezentált kisebbséget képviselni kell.